like an op. If I had right of rule, I'd have taken the town first. More. Bad Got a days for live one of one. us. Ezt már egyszer megcsináltam. Vagy nem. Time to rain down some. Take the fight! And fight back! Gone. Okay, done. Now to get into the scrappers run and find those weapon parts. You'll get Ez csak egy ilyen bug volt. Town's good as torched. Aha. Ezek szerint... Ja. Ez egy bug volt a múltkor. Jaj. Turning back. Let me find something Petra can use. Fast. Ezeket a cégeket szponzoroknak hívjuk, gyerekek! Boldog karácsony, Szató, nagyon szépen köszönöm a feliratkozást. Neked is kellemes ünnepeket. Jaj, mi a tököm ez?
is meg volt. Jó van, akkor csak egy bug miatt nem bírtam itt tovább menni. Mindegy, annyi bug legyen. Petra, I have the parts you wanted, but Ja, Joe, boldog the rest of their Boldog karácsony, meg kellemes ünnepeket neked is. Who they now. Hold this thing steady while I give it a voice. Then we'll let it talk terms for us. Jaj, láttam, írtál Now take it up and Facebookon brace is. yourself. Don't press it against your hips if you ever want to use those for. All right, I got it. Heavy. Oh, Az I should igen. hold it up. Come on, then, if you're coming. Run this forged dirt town red, boys! Heh, manners. Sztorigémezés, díszítés után helyett, inkább helyett, igen. Az igen. Dick. Try me now. She's working well so far. Valami olyasmi, igen. Jó van, oké, megy ez. Room for improvement on the gun. No complaints about the gunner. Ó, vagytok ám. Gyere már te bánat! Anyone but a bandit clan would pull back now. Na még valaki? They only have one cannon! Do it! Jaj. Reach level 25. Achievement. Hogy? Még valaki? Your target! They're gathering under the bridge, Aloy. Bring it down on them. What? It's your bridge. Bridges come and go. Whoa! Hoppá. Might have overdone it a little. Now I'm no soldier. but Oké, ez I'll call erős that volt. route. Oh, my teeth hurt from all that. That's interesting. Hát azzal nagyon vigyázzak el, na ez egy jó cucc volt. Minden esetre. It's a sky burial. That's fancy talk for leaving them out for the birds. More than they'd have done for us if this thing didn't work. It didn't work? It could have not worked. It isn't finished. Istenem, csak a hátam ne fájna. For now, you had your Nora toys to fight with. Nem értékelni. Saying goes, you can only trust metal. But my trust was placed well in you. You're owed a Ez jó moka volt, de tényleg úgy vicces, hogy ugye egy bug miatt nem bírtam megcsinálni ezt a küldetést a múltkor. Na mindegy, hát végig is benne van. Snap in my hair. Sun's fallen, night's rising. Another turn of the wheel. Azt mondja, hogy eladás. Ezt eladjuk. Mert a kapacitásunk az kezd már nem az igazi lenni. Láng.
Tényleg? De jó. Az menő, Joe, az nagyon menő. De néztem, hogy a bajosokba kezdtél bele, azt láttam. És hát a Steamen láttam pontosabban, ugye? Aztán én is itt úgy voltam vele, hogy itt fújt, aztán nagy streamelésekbe fogok belemenni majd a egész héten, aztán igazából annyira nem vitt rá a lélek eddig. Most egy kicsit, aztán majd meglátjuk, mi lesz. Na, 3 képességpont, nézzük, erős csapás, az jó lehet. Támadás alulról. Csendes sprint, hú, az mondjuk. Azt viszont ellövöm. Azt ellövöm, az egy nagyon jó dolog lehet. Nézzük, küldetéseknél mi újság van. Vadászat leszarom. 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 Jaj, tényleg Olin családja. Jó, ezt még megcsinálom. Na, utána meg főköltésekbe is bele fogunk kezdeni. Régi rehálom sajnos nem megy. Ott HD módhoz japán változat kell, de nem zavaró, mert a mod cserél nagyjából mindent utána, wow. Tehát akkor nem japánul kellett végigjátszanod. Gondolom én. Jó. Hát menjünk oda az Olinnékhoz. Most el fogunk használni egy ilyen lószart, mert igazából van miből. Hát azt nem tudja. Hát jöjjünk ide, aztán maximum megnézzük a zónát is. Egy-két átvezető volt, egy-két japán felirat. Hú, az konnichiwa volt akkor. Konnichiwa. Tényleg? De az olyan, mint a nem? Mint a Resident Evil 2. Olyan kurva jó egyébként, hogy a YouTube-on nem vágom, hogy mi van. Igen. YouTube-on egyébként nem tudom, hogy látom a chatet, megy most ez a stream, ez most így próbaképpen kimegy a YouTube-ra is egyébként egyúttal. Nem tudom egyébként, hogy a chatet meg az ilyenek, hogy azok mennyire él. Rendben, Joe. Ha megteszed, akkor írhatnál akkor a YouTube chatre valamit. Hogy legalább lássam, hogy működik a dolog. Most igazából most a két chat panelt elvileg egymás mellett kéne, hogy lássam. Ez mi volt? Hát te meg ki a faszom vagy? Nem túl barátságos. Jó van, látom. És a chat ugyanúgy látja a chatet. Wow, te király, ki is jött a képre. Annyi, hogy erre nem kapok hangeffektet. Még egy kicsit nem akkora nagy baj, de azért na jó, köszi. Köszi szépen. Menő. És itt ráadásul van egy ilyen izé is. Ilyen nagy tök. Is, erre megyünk. Ó, örülök ám neked. Kroki.
Na, helyes, helyes, gyere vissza majd. Bazd meg. Bazd meg. Ez így nem jó. Ez nagyon nem jó. Ez nem volt jó ötlet. Várjál már, hogy... Ja, hogy ezt alapból már felülírtam. Hát ez kurva jó, az meg. Semmiért itt fölhívtam magamra a figyelmet. Ó, hogy rohadnál meg. Ó, Bober! Haladj már te meg! Na, gyere már ki! Istenem, ez kár volt. Nem teljesen egyértelmű, hogy mikor sprintel és mikor nem. Nekem. Got one. Hát te mi vagy? Egyébként ezt én is elkezdtem játszani néha. Föl van rakva. Egyszer kipróbáltam, aztán... Igazából, hogy el voltam vele egy néhány órán keresztül, aztán utána azóta nem játszottam vele. Viszont de engem annyira nem érdekel valamiért. Az innen. Fel. Isten, hogy mindig valakinek meg kell ölnie, bazd meg. Sajnos a Lancerep az egyik legszebb az Underground 2-be. Szép. Ja, beszélj Odinnal, jó, akkor arra megyünk előbb. Odin? Olin. Fuss, ribanc, fuss! Aloy, you're a woman of your word. Owen. Your family. I saw Azból a kezdő Corolla, az. white young boy. If I'd have striven to keep them safe instead of all I've done. This is your chance, Owen. That's why we're here. Én az Underground 2-t azt hiszem most a Forddal kezdtem el. Farmstead just beyond these rocks. I'll take you. That's it. Nestle against the Scorpions. Egyetértek. Best not to think about the previous owners. Too late. Örülök neki, hogy nem csak nekem jut eszembe az ilyen, hogy Underground 2-zzek. So this is it. I can't bear being so close, and yet. It's almost over. How many Eclipse are we talking? From what I've seen, a fair few. Well-armed and armored. Bowmen watching from the ridges. But there's no space for the machine. Most fog jönni hozzá valami háttéri master, vagy mi a tököm, ilyen rajongói. You've been watching for a while? What's the best way in? You think if I had a head for strategy, either of us would be in this mess?
Fair Hát, point. We could storm the igen. fortress, Osram style, or take it from the sides, or the ridge above. Maybe you could get on the rooftops. Not me. I'm too heavy cast. Na. De egyébként jó, egyébként a mai napig azt mondom, hogy egy kurva jó játék az Underground 2. You could. De ugye játszottam vele, átmondom, mert nagyon ott van a szerem. Én streamelném amúgy szívesen, csak a zenei dolgok miatt. A zenei jogvédett dolgok miatt nem szívesen játszom, és hát ugye zene nélkül meg az a játék úgy nem igazi. Egyedül dolgozok. No. You wait here. Be ready to follow when the fighting stops. Oh, I'll be ready. Értem. Én mondom, én csak a zenei dolgok miatt nem. Valami nagyon elbaszott formába kódolt el az annó, igen? Fasza. Várjál. Hát az majdnem bullseye lett. Na jó van, gyerünk. Öljük le a banditákat. Anyád. Vagy. This has to be where they're holding Olin's family. Ez a kulcs. One of the Eclipse must have the key. Ja. Hello. We heard the commotion outside. You're not one of them. Who are you? Don't be afraid. I'm gonna get you out of here. Nem, hogy bemutatkoznál. But I'd forgotten the taste of it. Is it safe for us to leave? The Eclipse won't be stopping you. Then it's over. I dreamed of escape, 1,000 different ways. But all of them put my son at risk. You survived. You protected him. That's what matters. Now, your husband's waiting for you. Olin. I heard the fighting stop. Olin. You brought him back to us. Thank you. There's no need to thank me. I've much to confess. I accepted a devil's bargain. And others paid the price. And you think I don't know? I heard them talk. You know there's always been dirt on my hands. Now there's blood too. Take your son up in those hands. Come back to the claim with us. You should listen to your wife, Olin. But Hedis,
and his demons. I am honor-bound to help you, Aloy. With what little honor a dicer like me has. Olin, whatever your debts, you don't owe them to me now. Go with your family. Show them you're a better man. Farewell, Aloy. Your mother. I hope you find her before they do. Küldetések. Ja. Annyi, hogy itt élő... most tudtam átrakni még a YouTube-os panelt élő csevegésre. Nem mint, hogy olyan sokan csetelnének, csak hogyha úgy van, akkor azért jó látni, hogy úgy van. Nem is tudtam egyébként, hogy az OBS alapból tud 2 platformra streamelni. Még azért a minőségre majd kíváncsi leszek egyébként, mert elvileg ketté osztódik most a minőség. Ez nem tudom, hogy pontosan mit jelent. Azon fel, hogy ketté osztódik. Mi a fasz? Kurva anyád! Ó, anyám! Egyet akarnék megölni, bazd meg, azt nem bírok. Na. Hogy a rohadnál meg. Szia, Laci! Na, dögölj már meg! Nice. Na. Oké.
Ennyi vagy, te szar. What made these Flutox attack? I better speak to whoever's in charge. Ám jónak tűnik mindkét oldalon? Na, ez jó hallani. Itt van egy tábortüzeletem. Úgyhogy most már itt is tudunk menteni. Ugye megkeressük a vezetőt, csak először föltápászkodunk. Nothing like Asaram steel. Te? No space. Igazából én úgy gondolom, hogy én lassan mindent eladok inkább a francba, azt majd szerzek. Egy lángot azért azt hagyunk. A gyorsutazás csomagot is elhagyjuk, zsíros hús az marad. A fémedény, meg ilyen hülyeségek, hát nem tudom. Én most eladom. Legyen egy kis helyem. Ezekből is, hogy láncsasebzés, ez igazából nem kell. Őket a csapdákat se nagyon használom, valljuk be. Mit lehet ennél venni? Mindegy. Oké, oda, várjál már. Az úgy azért nem rossz látvány. Majd van egy tüzünk. You just flew in on a rainbow and saved our sorry slags. Where do you come from? A man named Hackard outside the village warned me. Traitor! I ordered him to stay put. I'll throw him in irons. He's dead. What? That scorched out, filthy, rotten dirtwad of a brother. Why didn't he listen? Why? He
was worried you and the entire town would be killed. Do you have any idea what could be drawing the Glinthawks? Has anything changed that might have lured the Glinthawks? Have you left machine scrap lying around? No. Us around use our scrap, not like the Carja. They only keep the pretty parts. So the Carja have been leaving scrap around. Here? Never. If a Carja wasted scrap on my watch, I'd pick it up and make him eat it. Why do you think the Carja have anything to do with the Glinthawks? We built this outpost to protect against the Carja. Now they're coming here to trade. Fine. Their shards are as good as anyone's. But everyone knows that they want this place. Come to think of it, they want every place. But how could the Carja have brought on the Glinthawks? If I ever get a break from them, I'll see if I can spare a man to follow the trail. Guaranteed, there's a Carja at the other end. What exactly do you do here? I'm the mayor. Mostly because I was too drunk to say Kármester. harass me. Tell me where he is, and I'll lay him to rest once we get these Glinthawks to flock off. You'll find him due south of here, along the river. Damn that fool. That bung. That lunkhead. Thank you for being with him at the end. Why don't I investigate why the Glinthawks are attacking? You've got your hands full. Really? No one ever offers to help me. You, any good at tracking? You Megy. could say that. All right, then. Let me know what you find. Hammer to steel, a Carja is behind all this. Turn off! Turn off! What are you doing? By the sun, it won't turn off! What is it? I didn't make it. I scrounged it from a workshop. Whatever it is, ever since it's been on, these Glinthawks have been attacking. I don't know how to make it stop! Meg kell tudod csak baszoktatni. Az jó van. Well, that should do it. Now start talking. This device is dangerous. I have to find that workshop and make sure it's the last. Where is it? On the eastern ridge, just beyond my campsite. I dove into the river mere moments before an avalanche. I'll take my chances. You just... That car just said the workshop was near his campsite on the eastern ridge. Good for an old... Forgasd a szemed.
Ennyi. Oh boy. A picsáját repkedtek itt? Na, mit repkedsz itt? Nem vagy te gangsta Zoli, hogy repkedj. Mert a ma száz. Ja, Istenem. Mit repkedtek, vazzeg, nem hip-hop óra ez. Az a baj, hogy a mellékköltésekkel foglalkozok főleg, aztán úgy fel vagyok tápolva a főköltésekre, hogy már unalmasak lesznek. Reptéren vagyok, így van. Ott sok a baseball sapkás fekete. Ez bocsánat. Lehet, hogy gyalog leszünk jobbak. Mi a fasz? Hát azért bazd meg, ez a látvány, ez kibaszott kurva jó. Jesszus Mária. Hát ez... Na jó. Ez rohadt jól néz ki. Valami érdek, a modern játékok ilyen havas tájakkal úgy fel tudják dobni a hangulatot. Fel tudok mászni, na. És Tomb Raider. Egyébként nagyon elkezdtem várni a Tomb Raidert is. Ez a majd egyszer lesz rá keretünk. Féle hozzáállás lesz. Igen. Én a Tomb Raider 2-vel kezdtem a Lara Croftos pályafutást. De hát nyilván az egy sem maradt ki azért. Várjál itt merre. Aha. Hát meg amúgy a régi Tomb Raiderek azok nehezek voltak. Akárki akármit mond. Tiszta Fallen Order-esen érzem most magam. Ott is voltak ilyen ugra-bugra részek. És milyen komoly, hogy a 3D kártyák még tervező asztalon sem voltak-e. Hát lehet, hogy már 98 körül azért már volt már Voodoo 1, vagy Voodoo 3, vagy mi volt az. Szia Réka! Régen hallottam már felveletek, mi újság van.
Boldog karácsonyt, meg kellemes ünnepeket. Igen. 98-99 jött a Voodoo 1. Aha. Ja, igen, azt a kurva. Mik ezek? A háttól... hátas lábúak. Jó van. Vagy mik ezek tollas lábúak. Menjél már innen. Az igen. Ja. Hát akkor el vagytok, jó van. Olyan egyszerű az élet, mint errefele. Még én még szívesen lennék Romániába, de mindegy. Sajnos így jött ki. Ja. Az Nvidia, azaz... TNT2, úristen, igen, emlékszek ezekre a jó... Emlékszek ezekre a jó dolgokra, jóságokra. Egyszer, hogyne, minden remek. Többé-kevésbé persze, de amúgy minden remek. Remélem, hogy nálatok is. Meg kéne találni valami jó ponton azt ott meg. Oké, szép volt. Come on. Hát majd jó lenne majd nyilván majd egyet domázni egyébként. Nyilván, jó, most nyilván ez egy olyan része az évnek, ahol nyilván soha senki nem fog ráérni, de majd jó lenne majd valamikor. De jó készülődést egyébként, hogyha esetleg eltűnnél. És nem tudjátok a streamet követni. Ja, és Dominiknek nagyon szépen köszönöm még egyszer a lámpákat, kurva jók lesznek. Szerintem. Úgyhogy még egyszer nagyon-nagyon köszönöm a lampiont. Nagyon tetszenek. Az ott mi a fasz? The machine should leave. Jóságos Isten, mekkora ez a madár. De jó lenne látni valamit. Kurva anyád.
Faszom. Ha. Dögöljé már meg! Az igen. Áj, rohadjon meg. Persze, hogy PC-n. Ahol más nyomnám. Na, kapcsolt ki a csalikat, jó. Oké, merre vannak a csalingerek? Ja, ott. Persze, hogy PC, úgyhogy jó van, köszönöm szépen még egyszer, Dízel bácsi. Persze, ugye ez a játék, ez PlayStation 4 exkluzív volt egyébként, nekem meg ugye PlayStation-om az nincsen. De ugye van ennek a játéknak PC sportja is. So Dervahl was behind these lures. Brilliant. And dangerous. Now to bring word back to Pitchcliff. Mentünk is egyet gyorsan. The whole town. Ezért kell visszajönni ide. You'll be happy to know I found another one of those lures and destroyed it. Should be the last you'll hear of it. By fire and spit, you went above and beyond. How do you know there won't be any more? The workshop where I found it was long abandoned. You're safe. Good. My troops want to spit and shake your hand, as my brother would have. Na, halál az égből megvan. Azt mondja, hogy... Azt hiszem, hogy ez fog kelleni majd egy energiacella, amit tököm tudja, hogy hol van. Azt mondja, hogy...
Jaj. Azt mondja, hogy vanuk földnek, vagy hasadéknak neveznek. Na ezt még megnézzük. És akkor utána meg rámenjünk a főküldetésekre. Jó messze van a kurva anyját. A Joe bácsi a TNT 2-es kártya az nem Riva TNT volt? Egyébként. Én emlékszek rosszul. Isten, basszus, alig várom már, hogy a saját házamból streameljek már. Pont ez jutott eszembe egyébként, hogy voltam lent, hogy olyan jó lenne már ott úgymond ténylegesen otthonról streamelni. Nvidia Riddle TNT, aha. De nem is tudtam, hogy Nvidia termék volt a Riva TNT. Ja Isten, de jó dolgok lesznek majd, aztán majd fogunk majd PC Guru nosztalgia újságnézegetőset fogunk majd streamelni majd egyszer, hát nem most, mert nincs rá helyem. De amikor majd lesz, akkor majd azt nagyon be akarom tervezni, hogy régi PC gurukat nézegessünk. Szerint a GeForce és a pixel shaderek felrobbantotta a piacot, azaz nekem a volt. A GeForce MX440-em volt, arra emlékszek viszont. Az egy kurva jó kártya volt a maga idejében, arra emlékszem. Az volt a budget kategória? Oh. Az első dobás a TNL volt a GeForce 256-ban, aha. Ezt arra még emlékszem, hogy a MX440 előtt volt egy Savage 4-es. Milyen fasz volt ez a hang? Kurva anyád! Na ezt akartam. Az előbb is. Így lefényképeztek. Na, tehát hogy még a... Tehát a... GeForce előtt volt... Ó, ezt meg megölték. Mindegy. Hát van ilyen. Tehát, hogy egy 32 megás Savage 4-es videókártyám volt. Az olcsó kategória között az úgy tudom, hogy ez egy nagyon jó kártya volt, meg népszerű is. Aztán a Turok 2 kinyírta. A Turok anyját.
tulok, azaz. These will keep. Igen, a tulok 2 baszki, az... Páncéljáró, mi a kurva anyja ez? Villámfegyver. Right on target. Mi a fasz? Na jó, húzunk innen. Menjél már, pöcsömöccse. Jaj. Hát ez még jobb. Már fán sem vagyok biztonságban. Hozzá már innen. Te hülye. Serious-szám egyébként mindig nincsen levéve a listámról, hogy majd egyszer majd játszak vele még. Csént való egyébként de jó, itt mentem el egy bonfire mellett, hát ez kurva jó. Hehehe, igen. Az ordító? Az ordító bomba? Ja, rohannak feléd. Ez egy jó cucc. Faszom már megint ez a hang. Kussoljál. Most beszélek. Itt van egy bonfire, egy bombrix fire. Jó Istenem, milyen kis ügyesek a rékáik, küldtek képeket, hogy miket művészkednek. Szegény pumpa. Ja, igen, Laci. Jó, ezt most nem vágjuk be. Igen. Igen, vannak itt már zárt körű poénok.
Laci, jó étvágyat hozzá. That was worth it. De necszkessetek betörők? Na, helyes. Én egyáltalán még fenn vagyok a chat szobában, most nem rosszból. Annyira mindenki eltűnt volna. Ja, igen, persze, Szotyi az izé. Az más csinál, ugye te meg aludtál, te meg mentél aludni, most már eszembe jutott. Az ábortűz. Szól egy dal, s lelkünk összeér. A fasszal is dobok bombát. Hát ez kurva jó. Kákus van, hogy van ez? Azt mondja, hogy... Verjem anyádba. A faszomba már. Na, jó, most hát tudom, hogy... Ja, Isten, csapdalerakás közbe kell zavarni. Mindegy, érdekesen nézett ki. Néha egyébként, hogy olyan egy káosz ez a játék. Tehát ez, hogy mindig mindenki meg akar ölni, ezzel amúgy néha a tököm ki van. Most úgy nem rosszból. Majd mik azok? Töltők. Jó. The shadows are getting long. Tűz. Egy fémvirág.
Tábortűz. Aj, de jó. Ezt mondom, hogy nincs elég bajom. Nincsen egyáltalán baj ezzel a játékkal, csak valaki mindig meg akar ölni. Néha úgy elfáraszt az ilyen játékokban. Mi van? Érdekes. Sírhalom. I'm not getting through here. Érdekes. This must be the pass O'Toole was talking about. With Banuk territory just above. Nem jövök még. Ja. Ehe. Nem még eddig
nem éreztem volna elég nagynak a mappot, akkor most aztán igen, most már eléggé az. Hát ez kurva jó. Nem, bazd meg. Elértük a 30-as szintet, nagyon jó. És 2 képesség ponton van, ami igazából, hogyha úgy van. Hát ez a... nem is tudom. Erre kéne rámenni. Aztán meg erre. Ja. Jó, most nem fogunk most szintezni. Egyébként szerintem akkor ez úgy van, hogy a Frozen Wilds DLC is ugye ebben a pakban van, ami nekem megvan. És gyanítom, hogy ez is úgy működik, mint a Witcher 3-nál, hogy például bele vannak építve a mellékküldetésekbe a Frozen Wild-os küldetések. Szerintem most itt vagyunk egyébként. Ilyen érzésem. Mi fasz. Egyébként eddig úgy érzem, hogy ez a... Fasza. Tehát, hogy ez a nézelő, tehát ez ami van a Eloynak a fején, ez a szar. Tehát ennek a dolgait én azt hittem, hogy a játék sokkal nagyobb hangsúlyt fektet arra, hogy jobban ki lehetne használni ezeket ezt hogy ilyen plusz technikai előnyt ad neki. Ugye az, hogy így tudunk így nézelődni, meg mindenféle szarságot figyelni, hogy most mi van körülöttünk. Én azt hittem, hogy egy kicsit azért jobban ki lesz ez használva. Szóval igazából inkább csak annyi... Tehát ez olyan, mint egy ilyen Witcher érzék lenne, hogyha nagyon hozzá akarom valamihez hasonlítani. Vagy mint a Tomb Raiderben hogy megmutatja, hogy mi újság van a környékeden, ugye? Szóval én azt hittem, hogy ennél egy kicsit nagyobb szerepet fog kapni ez a technikai dolog. Dalszéle. Füst forrása. És akkor ott van tábortűz. Get ready for a rare sight, Nora. Bergrind, purveyor of necessities. Most of the time, the Banuk burn their dead.
but not today. Because the bodies couldn't be recovered. Aye, a nasty business. All their best warriors lost. So they're getting a different kind of send-off. Oké, Réka, csücső. További jó szórakozást, sütögetést. Aztán majd duncsizunk. Csücső. Grasp your grief, my hunters, and kill it! For our kin sees the fate all Banuk long for, falling with their spears striking steel. Their struggle is over now. You have witnessed their spirits rise up into the blue sky and beyond to the blue light. But our struggle is only beginning. Soon, we will again take up the hunt against the daemon that frenzies the machines against us. And so I ask you, can you summon the courage of our fallen kin? Will you fight and die as well as they did? My courage! My spear! Our blood is in your teeth, Aratak! We are Banuk. Our enemies are prey. The daemon. That frenzies the machines. Machines that wiped out their best. And what do they want to do? Go back up there. Fools. A little advice, for free. Aloy. Aloy. I've been up here for 2 long winters, and I still can't make sense of the Banuk. Take this ruckus. It started with one of their shamans, Aurea, spouting on about spirits and daemons up on Thunder's drum. So they march their Warwick up there, and half of them get slaughtered by machines. When Aurea vanished, I thought the crazy might have gone with her. But no. Here's Big Aratak, gearing them up to do it all over again. What is it about the Banuk you can't make sense of? Well, everything's a test to them. A hardship to endure. A challenge to survive. Seems like they don't have much of a choice in a place like this. Yeah. A land cold enough to crack teeth. Filled with wild animals. You'd think they'd accept a little reasonably priced aid. Well, believe me, I've tried to convince them. But a Banuk with nothing left to prove might just lie down and die. You said you've lived out here for 2 winters? Aye. Back home, some fur traders told me about this steel-forsaken heap of tents. Good location. Ripe for change. We were barely scraping by until this place started filling up for Aurea. A great prophet is coming, they said. I heard prophet. Honest mistake. Not that the Banuk are stingy, they just prefer to keep trade among themselves. We could get through.
to enough of them, we could really put this place on the map. Or at least on a map. I want to know more about this Damon. It's crazy talk, Aloy. Or there's something to it. Something connected to how the machines behave. Then you need to find Aurea. She was last seen headed for the mountains they call the Ice Rafts. I've heard only the shamans know the trail beyond those frozen peaks. But I do know where you could find her apprentice, Naltuk. He went north of the river, chasing rumors. Rumors? Not the good kind. Sudden attacks in the snow. Strange new structures. Some say a new machine, like no one's seen before. Well, now I'm definitely interested. Thanks for the talk, Bergrand. Don't mention it. I wonder if Aratak could tell me more about Aurea or Thunderstrom. Many years ago. Might be worth a shot. Shall we stand around? Jó, menjünk a főküldetésekkel tovább szerintem. És majd egyszer majd ide visszatérünk. And one of these.
Mi a fasz? Forget about traveling light. Jesus. I'm out. They're scanning for me. Na de... Ez mi a rák? Szétaüst. Nekem erre őszintén szóval lövésem nincs, ez mi a fasz lehet. Na mindegy. Majd egyszer kiderül. Anchor's End. Not much farther now. Bolin said he found an image of the woman I resemble on an ancient device. If she's my mother, why would there be traces of her all the way out here? So far from Noraland. I don't get it.
Who is she? Her name is Elizabeth Sobek. You. Spying through my focus again. Go on. Kurva jó tudok figyelni a szövegre is egyszerre. Tök jó. Just stay out of their way for now. I waited for you. How many has it been now? I don't keep count, Nil. Don't keep count? Sometimes I just don't get you. Are you like a... Hopefully a little different. That's what you're gonna tell yourself. She meant that way. Time to rain down some pain. Wouldn't want to be you, fool. This'll ruin you.
Got another shot for you. Let's see how much of a mess. Fight back, damn wall! Ögölj már meg! Who? What's that? Me? Oh! That little Nora's above us. Now this thing is dangerous. She's up on high. Can't carry more. I hated the war. I have family who fled to Sunfall. I hope this ceasefire leads to real peace. Thank you for letting us stay here. We'll make it better than it ever was. Re. Tökönbe volt a bonfire. És kész lett a pizza? Kész, már meg is ettem. Ettem. Jó van. Megért a pizza. Ugye ott az airfryerben nem tudom egybe megsütni, szóval két részletben kell a dolgot elvégezni. Van itt egy nadrág. Az ünnepi Mirelit pizza. Azaz. De hol a faszba van Neil? Neil Spolgerson? Igen. I'll find a use for you. Igen, a kurva anyját hol van?
És még igazából még a bonfire-ömet se találom. Még valahol meg kell, hogy legyen. Hát ez már megvan. Kallistó protokoll van most a Epic Store-ban. Igen? Hát akkor jó. Az jó, mert már az egyszer meg volt. Jó, hogy Epicen. Ja. És megint adják. Hát ez gyönyörű volt, Peti, az meg a fél életedet leszetted. Egy életem, egy halálom. Faszomba van a Neil. Az a rabat kikakáló. Mi? A Neil. Ja. Jó. Igazából... Igen, ott van. Először menjünk oda, és utána folytassuk a kalandot. These little moments are refreshing, aren't they? That could be the least creepy thing you've said to me. That glimpse of yourself. Never mind. You know, Nil, if you get tired of bandits, there's a... That's a political situation. They're murderers, and they're raising an army of machines. That's a little more than politics. Don't hate me for being single-minded. Besides, I wouldn't bet on how long the Shadow Carja are going to last, if you're in for the kill. We've come a long way from Norland. Where have you been, Nil? I heard the roads of the Sundom were no longer safe. And thankfully, it was true. Ambushes, raiding parties, even corrupted machines. The mortal wounds just opened themselves to accept my arrows. But you knew this already. Yeah. With many quick... Goodbye, Nil. I don't want to... No, once... You're right, Okay, goodbye. Harmincegyes szint. Ez azért jó, mert jó. Mit is akartam itt kifejleszteni? Ja igen, ezt akartam.
Na, meg van nevelve végre akkor a inventoring. Kérdés, hogy mennyivel? Gyerünk. Csak most akkor filmnézés. Még várunk, egy kicsit nem sürgős a dolog. Perhaps he's afraid. Saving these for the trail. Hát úgy gondoltam, hogy leghamarabb ilyen fél óra múlva, olyan nálunk 7 körül. Gondolom, hát addig Szotyi is visszajön. Jó van. Akkor majd látom, lehet, hogy csatlakozok, mert vagyok benne biztos, hogy legfontosabb most a stream. Mindenki benézett, aki fontos. Lehet a háttérben is azt folytatod a játékot. Ja. Hát végülis ez van olyan hosszú, hogy végülis amúgy ez az opció beleférhet amúgy bőven. Meg egyébként volt már rá például, hogy streamen kívül is játszottam vele. Úgyhogy végül is lehet, hogy az lesz, nem hogy... érdemes, hogy akadályozod, kirakod a kis másik monitorra. Ja. Jaj, de kurva jó. Jó van, nem kell azért most megijedni tőlem, bazd meg. Jöttek ma a faszomba. Na tehát ezt mondom, hogy ezt szokott a legjobban kiégetni. Úgy elveszi tőlem amúgy a játékkedvet, hogy mindig valaki meg akar ölni, bazd meg. És nekem ez ettől amúgy heróton van egy idő után. Wait! Damn him. Azt a kurva, hát ennek azt nagyon örülök. Ó, bazd meg. Hát ahogy a faszomba látnak meg ezek a buznyákok. Kurva anyát. Pusztulj! Rám hányja a sarat.
A kurva életbe. What have they been uncovering here? An explosion. Teremtő vége, what the fuck? Na mindegy. Another explosion. Ez... Az igen. Azt a mindenit. Igen. Jó hülyén vágta el a... Csak egy kicsit. Én nézz szembe a megbaszó 3500-zal. Azaz. Na nézd, nyilakkal szétbaszak mindenkit. Ezt ennyi. Azaz. Jézus Isten. Na, itt a megbaszó 9000 érted, azt akkor kis nyilakkal kilövök mindent. Vicces. Minden esetre. Persze, bazd meg, ezeket meg nem bírom kilőni, halda. Mindegy. Ez jó sok nyersanyagot adott. Hát ő volt a megbaszó 16 000. Azaz. Vesevédő 2000. Igen. Meg a kozmodiszk. Az. What is this? The entity lives. Unacceptable. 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 Hát ebből nem sokat tudtunk meg ezek szerint. Vizsgáld meg a törmeléket. Hey! Mysterious stranger, did you see that? No answer, huh? Figures. Things just keep getting stranger. Az igen. Ja, végre. Be voltak adva. Beszorult. Hold for identiscan. One of these again. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Sobek. Please step inside. Dr. Sobek. Tehát akkor az ő fülesét használjuk.
És the end, vége a játéknak. Ja nem. Bunker felfedezve. Keres információt Elizabeth Sobekről. Dr. Sobek, you are 355,510 days overdue for your meeting with Mr. Farrell. 350 000 nap óta. Kérjük, menjünk. 35-re. 50,000. That's hundreds of years ago. What's going on? Több száz évvel ezelőtt voltunk erre utoljára, mint a Beck. Rossz, jó kis sztori. Faszom be, menj már le. Tököm van itt. Szóval itt a lényeg az, hogy itt több száz éve civilizáció, több száz éve, igen, civilizáció volt. Aztán most meg ő tűnt, nincs. Civilizáció. Civilizáció? A Deathbringer. Or a statue of one, anyway. A machine built to kill. And they honored it? Welcome to Faro Automated Solutions, where all the problems of tomorrow are being solved today. With over 25,000 human employees based in nations and corporate holdings across the globe, Faro leads the world in every sector of self-sustaining, fully automated technology. From revolutionary consumer products close to home, like the Faro Focus, to the dynamic chariot line of peacekeeping robots halting bloodshed in conflict zones across the globe, Faro remains committed to making the future smarter, brighter, safer, and always surprising. Faro Automated Solutions. For every problem of life, a smart solution. What was this place? What were they doing here? It was a corporation. A group of people not unlike a tribe. And they made machines. Yeah, go on. I've uploaded some data files to your Focus. They'll help you understand. Na hello. Na hello. Jól elment a nap. Elmennék én is. Se tudtam. Gyerek kapott egy kiló legót, baszki, és már vagy 4 órája azt raktam. Na. Nem tudja összerakni, úgyhogy én raktam össze. Na, ügyes vagy. Köszönöm. Nagyon jó vagy. Kapott egy nagy kamiont 3 autóval. Ez igen. Tőlem ilyen Minecraftos malacházat. Mindent ki kellett rakjak. Aztán így elment az idő, nem is edzettem, úgyhogy most már le is szarom. Hozom a sört meg a chipset, azt fémezhetünk. Vagy valami ilyesmi. Legalábbis én ready vagyok ilyenekre. Akkor megkezdem a dolgot mindjárt. Szóval... Közben cserélek most már filamentet a nyomtatóba, mert nyomtatnom kell egyet. Ezzel így még elbohóckodok. Egészségedre. Igaz is. Körülöttem amúgy mindenki annyira göthös. Rokont is vittem temetőbe végig, olyan karcos hangja van, meg köhögött végig. Remélem én nem kapok el semmi ilyesmit. The air. There's no smell to it. Another cave-in. But I could get through.
Jaj! Geci, ne ijeszgess, rohadjál meg. Meglepődtem egy picit. Hogy vissza kéne jutnom, hát ez kurva jó. Itt nem. Okay. Most itt. És akkor tudsz most már izékt is gyártani? Filatáskát a filamentből? Bocs, ez magas labda volt. Vannak olyan anyagok, amiből lehet ilyesmit is. Még gumit is tudok nyomtatni, de úgy szó szerint, tehát ha egy nagy gépet összeraknék, még autógumit is tudnék. Ja, hogy olyan gumira gondolsz, ja, jó van, mert mondani akartam, hogy olyan sokat nekem nem kell gyártani a jelen álláspontba. Kell a karbithoz egy, mondjad már, tömítőgumért kinyomtatom. Király, az jó. Ugye ez amúgy tök jó pofa, mert tényleg rengeteg olyan tömítőanyag is van, amit egyszerűen abban a méretben nem lehet megvásárolni. És így, hogy ki lehet nyomtatni bármit. Mondjuk ez jó. Ez jól hangzik. Így alkatrésznek ez tökéletes. Bazd meg! Kurva! Should have brought a cart. Na? Na? Én ready vagyok. Nézzétek. Most én még elbaszkódok egy kicsit. Úgyis tudod, mi van benne? Persze, azért mondom, hogy nagyon nagy dolgok. Igen, már annyiszor láttuk. De olyan nagyon nagy dolgokról szerintem nem fogok lemaradni. Mindig vicces, ugye? És ma még a kettőt is megnézitek? Nem, minden napra egy. A kettőt azt lehet, hogy viszont megnézném, mert azt viszont azt jobban szeretem. Ja. Jobban szeretem, mint az egyest. Pénteken. De ezt jobban szeretem, mint az első részt. Halukám. Volt amúgy valami gyerekszatárról készült videó, hogy csak úgy megtalálták valahol, az is ilyen full gettó szökött be. Gyerekként meg, hát gondolom anyuka meg apuka eltette a milliárdokat, amit keresett a gyerek. A homelónok. Homelón, petmeló, mi? Pomeló.
frozen metal most of the way. Not making this easy, Dr. Sobek. If plants can find a way to hang on up here, I guess I can too. De vagy szarva, hülye gyerek. It's heavy. World's going white. Jöttem. Zsib vagy, te beképzelt vagyok. De fura volt amúgy ebbe a verzióba. Ez másképp volt, nem? Másképp mi? Hát, hogy mást mondott. Máshogy van szinkronizálva? Szerintem volt több szinkron. Ez ilyen újabb már, vagy nem tudom. Várjál, most már megnézem én is, hogy milyen az a szinkron. Meg a hang is más volt. Nem, ez az volt. Az bőven elég lesz neki néhány hétig. Te igaz, Nem tudom, de ez mintha kicsit más lenne. Nem mindegyik. De messze előjárnak strandra? Sajnos nem télen. Ezek voltak pedig a szinkron hangok, ha arra gondolsz. Tudom, a videókazettásra emlékszek. Ott másak voltak a hangok. Hát maximum más volt esetleg a minősége. Akkor sem engedném meg, hogy nálam aludj. Ez volt a szinkron hang 100%. Kicsit adok rá hangot, jó? Oda nézzetek, az öreg Bárli. Jó. Az meg ki. Hallottál valaha a hólapátos hentesről? Soha. Ő az. Még 56-ban, South Bendben a családját és a fél szomszédságot hidegre tette egy szimpla hólapáttal. Azóta épültál a környékünkön. No de ha ő a hentes, akkor hogy lehet, hogy a zsaruk még nem kapták el? Hát, nincs elég bizonyíték ellene. A holttestek sohasem kerültek elő. Lehet, hogy feldaraboltak és megette őket. Szerintem az már csak időkérdés, hogy mikor kezdi újra az egészet. És
És most mit csinál? Minden éjjel föl nem mászkál az utcán, és sózza a jártát. De hát akkor írtórendes az ipse. Ugyan már. Látod mögötte azt a kukát sóval tele? Abban rejti el az áldozatait, és a sóval múmiává asszalja a holttesteket. Múmiává? Csóri öreg. Meghaltok. Na jó. A pizzás buzi. Mi? Megjön a pizza. The way up. All it takes is a few good handholds. All right, made it. Egy modern kocsi ettől már totál káros lett volna. Azt a borg is elsik a helyéről, mi? Akkor a faszba hová nem kerültem én meg közbe. Három zettabyte tároló rek. Do you wish to deploy either privileges to recover purged data? Oh yes, I believe I do. A file has been recovered. Elizabeth, good to, it's been years. Az apa. Where's your legal team, Ted? No need. I dropped all 18 lawsuits the moment you landed. I assume your data confirms this. All right, this promises to be interesting. Perhaps we could have lunch brought in. You know, get reacquainted. I know you, Ted. You screwed something up, something big, or you wouldn't have eaten the crow necessary to get me here. So spit it out. There's a glitch in the chariot line. Your killer robots? Peacekeepers, yes, those. So shut them down. Obviously, Liz, we would, if we could. They're not responding. Are you telling me a swarm has gone rogue, Ted? It's worse than that. Show me the data then. And I'll take that lunch. Alone. Ted Faro brought Elizabeth Sobek here, but they hated each other. Anyátokat. Ja, bocsánat. This isn't a glitch. It's a catastrophe. Fully aware. It's bad. Bad? Jesus, Liz. It's not bad, Ted. It's apocalyptic. You built a line of killer robots. Peacekeepers. That consume biomass as fuel. In emergencies. And you made them capable of self-replication. Limited, self-manufacture, controlled. Not anymore. The glitch severed chain of command. The only nation this swarm answers to now is itself. You think Everything else is just food. And at the rate it's replicating, the Ted, glass. it will strip the Earth bare in 15 months. We're not talking fall of civilization. We're talking extinction. I get it, Liz. So how do I stop it while it's contained? It's not contained. It can't be. You know what I mean. Right. Before the truth gets out, you mean? Liz, I will do anything you say. Keep working it, and whatever you recommend, I'll do. I'm gonna hold you to that, Ted. The Faro robots threw all life on Earth. But somehow she defeated them. The world of the old ones fell, but life went on, or we wouldn't be here. A final file has been recovered. Project Zero Dawn. Na bontsunk egy sört. Jesus, Liz. There has to be another way. If there are a nicer way to Project Zero Dawn. This? When I asked you to find a cure, I didn't expect it to be worse than the disease. It's not, Ted.
It may be grim, but it's our only chance. Now sign the proposal. Sign it? I can't sign that. Yes, you can. That? Liz, I cannot in good conscience sign that. You've got a choice, Ted. I know. I'm speaking to you from a VTOL en route to U.S. Robot Command. In 15 minutes, I meet with General Harris and the rest of the Joint Chiefs. What? Are you crazy? Now your choice is what I tell them. Sign, and I'll tell them the wealthiest corporation on Earth has guaranteed the funds necessary to build Zero Dawn. Exactly as I've designed it. Or don't sign, and I will make sure they and everyone else on this planet knows the real cause of the glitch. Jesus, Liz. Like. You don't have to threaten me. Look on the bright side, Ted. From here on out, you get to do what you've always been good at. Footing the bill while others get their hands dirty. God forgive me. What made her solution so terrible? What did she do to stop the robots? Executive access detected. Express lift opened. This doesn't add up. Sobek couldn't have been my mother. She lived ages ago. All this searching and I'm still no closer. That's your reaction to everything you've just learned? To whine like a spoiled child? You should really try talking that way to me face to face. As you wish. Do you really have no idea how monumental are the discoveries you just made, Aloy? I expected more of you. So, you have a face. Got a name to go with it? Of all the questions you could ask right now, that's Hello, the one to choose. I've spent decades searching the ruins of the old ones, trying to solve the mystery of what happened to them. Gyors járat. For years, I've suspected that Pharaoh robots destroyed their civilization, but I could never confirm it. And in minutes, you uncover more ancient knowledge than I have in a lifetime. And what you want to know is my name. Silence. That's my name. Now, why don't you try asking Mekkora család, bazzeg, amúgy. something less trivial? If you're so smart, why do you know so little after a lifetime scratching around in the dirt? It's not my fault you're bad at what you do. I came to these ruins looking for Elizabeth Sobek, not because of the things she did centuries ago, but because people are trying to kill me right now, today. I've got bigger problems to deal with than your crap. Congratulations. You just graduated from whining to throwing a temper tantrum. I'm sure Elizabeth would be proud. You need to get a grip on yourself and start thinking straight. Only then will you see just how big your problems really are. What exactly are you talking about? You've chased a person riddle into a crowd of larger mysteries. The common thread is your connection to Elizabeth Sobek. But what is that connection? She couldn't have been my mother if she lived centuries ago. We don't know the connection yet. The only way to find out is to keep going, to keep making discoveries. Thanks to you, we've only just now learned that Pharaoh robots once threatened to end life on Earth. But it didn't happen. The old one's civilization was destroyed, but life was saved. Obviously. So, what did Elizabeth do? How did she stop the robots before all was lost? What was Project Zero Dawn? Exactly the question. Now, are you ready to go get the answer? Of course I am. Then why are you still standing here? You're insufferable, you know that? Let's get on with this. Elizabeth told Ted Faro she was headed for a place called U.S. Robot Command to tell people about Zero Dawn. The place still exists.
as a ruin. The Asuram call it the Grave Horde. Grave Horde? Cheery name. You'll find it in the eastern mountains, buried under the tangled coils of a metal devil, or a BOR-7 Horus, rather, as we're learning to call them. I'll contact you when you get there. I can't wait. Someday we'll meet in person. Jézus Mária, 3653 lépés. Hát jó. Getting down will be a lot faster than getting up here, at least. U.S. Foglak command next. To learn the secrets of Zero Dawn. Quick way down. Snow chill itches. Might need that. Igen, cigány. Ja, bocs, eltagadtattam magam. Semmi baj. Let's make this quick. Uh-oh. Jesus. Nagy fazán. Felmorog. Már ott tartotok. Hát valami. 16-os tipték hozzá, hátbüdőtük a lelete és rohad a foglak. De a kártyajátékban.
tényleg más, mert itt mondta, hogy szabad vagyok. De itt volt az valami... a kiabálás, nem? Most meg nem volt. Igen, de mondta, hogy szabad vagyok, nem a régiben. Igen. Tehát azért mondom, hogy kicsit más van a szinkron, változás. Igen, kicsit. Hogy kihagyták belőle. Ilyen jó lett volna, hogyha mindig is egy eredeti nyelven nézzünk filmeket, mi? Úgyhogy igen, biztos, hogy más valamennyivel, de amúgy valahogy összekeverték az ismert szinkront, és lehet, hogy így jobbnak érezték. PC-vé tették. Az. Nincs benne niggerezés akkor? Jaj, bocsánat. Ja. Látom, te is elragadtatod magad. Kicsit. Te mocskos állat. Na nézzük. Mint a félvilágot. VS vissza kell. Na, a félvilágot. Át kell utaznom. Valaki otthon maradt? Miután megtisztította egy bandatáborot, azt mondja. Ouch. They're inside too. Kevin szánkózik a házba. Tényleg mi fogunk havat látni, mert idén még nem volt. Hát, valamikor biztos. Beírjuk a Google-be. Ja. Képkereső kidobja mi. Hidegnek kurva hideg volt ma, már kimentünk a temetőbe. Rokont elvittem. Majd megfagytam. To me, brothers! Ó, vagy a kurva néni kéteket. That does it. Time to take a look around the room.
Looks like quite an enduring victory we put our foot in today. Contact in 30 seconds. Hey, think that's enough time for Sobek to finish Zero Dawn? If this is really it, I gotta say, it's been an honor to serve beside these tanks. Here it comes. Freeze for contact! Are you getting this, Silence? Silence? What are blue? Silence, you getting this? What is it? All these soldiers. They died here. People die all the time. I'll keep going and find something interesting. Operation Enduring Victory. What did that mean? Whatever it was, doesn't seem to have turned out very well. I'd have to leave something else behind. Allez de kurva! Must have been where the soldiers slept. Like the lodge in Mother's Heritage. Nagyon sírásó. Recalls, I've been instructed to remind you of Article 115 of base unauthorized use of processor cycles. Specifically 115C. Any holographic simulation not directly related to operational training or efficiency. Consider yourself reminded and enjoy your gaming. Nem rossz. Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wrecking recalls. I don't know.
20 drops. In and out of the West Coast, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals. Their training is basically, here's a DEW, when you see a bot, hit it. But somehow it's all coming together. De az is más volt, mert mondta, hogy hisztéria kettesen. Igen. Pulled out before its buddies arrived, but to see a big one go down. I hope you made the news, honey. Showed everyone we're gonna have a shot at turning this around. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs, and everything will be the way it used to be. I know it's been days, honey. I'm so sorry. Deployments are getting real long and tougher every time. The swarm's getting better at predicting us. Less of us now. De hogy And most we have to put mondta. in 10 times the work for everyone gone. Like a family business on hard times, only this isn't my family. It's not with you. I still try to see you. The life we had in the eyes of the people out there. I remember when they were glad to see us. When they still had hope. It all seems to be slipping away. I don't even recognize the places we're defending. The only thing I know I'm still fighting for is you. Zero Dawn to turn this around. The furnishings were... Whatever the hell that is. How'd they ever get comfortable? It was the metal world. Guess they were used to it. Just one bed. Maybe their war chief's room. Happy Christmas, yeah. Red light. Guess that means no power. These Most wires jöhet must az be the ének. power source. Úristen, ez most kicsit fura volt. Ja. Kicsit rossz volt a vágás. Ja. Méduszbózütőkkel meg ilyenekkel. Ez szakad le, mi? Igen. Apókkal együtt. Na Májtika, vagy mi volt a neve? Oh, that's informative. Holographic interface. Must be some kind of code. Maybe I should try scanning objects in this area. Most utasd meg az apró te mocsos állat. Azaz.
Three power lines, three sources. Igen. That makes one. Az igen. A rezes banda. Van. És most hallják meg. Nézd mi. That's two. One more. De amúgy a jeleneteken is javítottak, mert ilyen blur volt, mikor az a jelenet ment. Emlékszem, ilyen hülyeséget ráhúztak az alapfelvételre. Vagy csak így látta a kamera a szart. Y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? As usual, I defy expectations. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Szia! Bird flies north in Fiacskám! summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Hol Bird vagy? flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Ennek a csávónak szerintem 1000%, hogy nem az volt a szinkron hangja. As usual, I defy expectations. Okay, that did it. Sounds like that did it. Juhu, yeah. Itt a rendőrség. Tools being used. And voices. More clips. Must be another way. Another power cell. This should help me get to that ancient armor. Az igen. Sök. Oké. Lenémítom addig a hangoltókat.
It's them, all right. They're not looking for us. Can't afford any more losses. Fight! Apók. That's a bag. Got too much already. Macska. Se az ágyon. Cica. Húzik szerintem. Cica vagyok. Pedig hazavinném. Bang. Pedig az a doboz üdítő üres volt. Hide. What is this? That? It's a map. A map of what? Our world. The planet Earth, Aloy. Why would I think that? During eclipses, the shadow cast on the moon is curved. So our world is a globe. And it looks like this, from a distance. We'll discuss this another time. Back to the matter at hand. The Faro robots were spreading across the world, eating everything up. Somehow, Elizabeth stopped them before it was too late. But how?
Need them soon enough. The eclipse. Tampering with the metal devil. They don't think they can wake it, do they? Watch out! Another coalition. And this one can move. Hát ez kurva jó. Polák román. Another coalition. And this one can move. Ezek dolog? Ó, hogy az Isten faszát, bazd meg.
Bocsánat. Kicsit elragadtattam magam. Another kopish. And this one can move. Nem igaz! Egyik nap láttam róluk amúgy egy képet. Még én egy kicsit megöregedtem. Full already. Full already. Thank you, Dr. Sobek. You can take a seat. What? You're going to thank her after what she just said? Dr. Sobek has made the situation very clear, General, and given us an option. We should all be thanking her. Oh, it's just... I mean, my God. Maybe take this discussion offline. There's not going to be any discussion. You saw the numbers. Now, Pharaoh, he'll foot the bill, but his money can't buy the time necessary to complete Zero Dawn. That can only be paid for in blood. Oh, come on. If we upgrade our fleet, crack the code somehow... Were you not listening? Robots can't do the fighting for you this time. When it comes to hacking, this rogue swarm is an apex predator. Anything automated you throw at it, they will hijack and take over. But this... We'd be throwing civilians into a meat grinder.
Commanders, the enemy we're facing self-replicates faster than we can kill it. And it eats biomass as fuel. Zero Dawn is all we've got. So we put a railgun in the hand of every civilian strong enough to carry one, show them where the trigger is, and point them to the front? How the hell do we sell that? By giving them something to fight for. Zero Dawn. The top-secret super-weapons program that will save us. So long as humanity holds off the swarm long enough for Dr. Sobek and her team to finish it. The file I'm sending contains the war plan for Operation Enduring Victory. War plan? This is a war crime. It may be ugly, but it's something. Consider the alternative. Dr. Sobek, I've secured use of a decommissioned orbital launch base outside Bryce, Utah as the Zero Dawn staging area. Plenty of space there. When can you get started? I've already mailed you a list of alpha and beta candidates. Most are foreign nationals or subjects of corporate holdings, so extracting them... Leave that to me. You'll get your dream team. Count on it. Then I'll be off. Orbital launch base. What is that? What did these people do? What did Elizabeth do? Dr. Sobek, as projected, the Wichita salient has collapsed. 5 Horus-class Titans have broken through. We predict contact in 34 hours. Itt nem menekülsz. It took a few shortcuts to pull everything together, but Zero Dawn is functionally complete. Good to go. That enduring victory served its purpose after all. Glad to be rid of that place. Now I just need to find the orbital launch base they talked about. I've checked my data and located the base. That's the good news. And the bad? It's directly underneath the Citadel. The palace at Sunfall. The capital of the Shadow Carja. Not exactly convenient. The palace is crawling with Eclipse agents. Many in positions of authority, all of them wearing focuses. The moment they see you, Hades will too. He'll issue another kill order, and this time, the entire Shadow Carja military will be after you. So, disable their focuses. You've done it before. It's not that simple. Too many focuses in one place, each of them communicating with each other and back to Hades, a whole network of them. Network? What's that? Imagine a vast, invisible web stretched across the land from end to end, connecting focuses together, allowing them to communicate over vast distances instantaneously. All right, so is there some way to cut the web down? Crash the network. Audacious. Yes, there is a way. A weak point in the network. Point the way. I'll send the location data to your focus. Head there, and I'll be in touch when you're close with more directions. What was Zero Dawn? What sort of super weapon did Elizabeth make? She stopped the machines, but not before the world she knew, her civilization, ended. Let's hope it won't come to that again. Now, how am I gonna get down from here? Oh, this should be quite the ride.
Ding dong, ding dong, ding dong. Kukori, kotkoda, tojásodból lesz vacsora. Az igen, előkerült I'll tuck that away. a gyújtó, begyújtó. Easier when I was a kid. It's some kind of code. I think the old ones Megcsinálta a kaját, hogy utána ne egye meg. Hát ezt most nem leszed meg. Maybe there's some more information nearby, something that will tell me how this works. Macaroni. Looks like each dial Mac has and 4 cheese. positions. Maybe if I get each dial in the right position. Did it. Now to check the door. Tudjuk, hogy oda bent vagy. Egyedül. Mondjam, karácsony. I'd have to leave something else behind. Az nagyon pukkan az a fegyver, neked is kéne egy olyan. Just need to install these power cells. That should do it. Fejű vagyok.
Olyat rögtön megrúgtam az asztalt is. Ez viccesebb. Gyerse virázni. Vakkos cipőbe megy betörni, bazd meg. Tényleg a vakkos cipő. Meg... Mindjárt megkapja a bilogot is. Megragadó lesz a tenyere. Kivasalta a ráncait. McAllister. Mikulázzokni. Azaz. A vakkos cipőben. Baszki. I do not want to hear this talk from you again. Doubt is heavier than... Forgive me, my chieftain. But this will not be an attempt. It must be... My chieftain. Good. Outlander, I suppose you wish to speak? You're set on going back to the mountain? I have put my word to it. Even with the risks being so great? The risk of what? Death? It would be a worse fate to bow our heads to the challenge and say too much.
there other were-acts in Song's Edge too? Yes. The village has its own life for all Banuk who need trade or shelter. After the war ended, it sprang up from what was once a campsite, quick as the bloom between frosts. Perhaps it will last until the Karja seek war again. Kicsit olvas a hátta. Well, I guess that's it then. Good. Right. Whee! Okay, if I want to learn more about how this daemon affects the machines, I've got to find Araya. And to do that, I need Outlander, to talk to wait, her apprentice. wait a moment. That Very weapon of good. yours, Outlander, that spear. It is. I can see the blue light upon it. You're not the first to take an interest in it. Your own design. No. More of a... A tinker does not understand the spark in the metal, but it could be improved upon. Far north of here, find a bird that hasn't been stripped by shamans past. Look for a rail inside the length of your spear. That's... Get a rail from some metal bird. No room. Any news from the hunt? The herd isn't roaming far from the camp. Keep them together this time. Then we wait. But I bet... A kocska. Outlanders. Gorge Outlanders. Beleszélődtem. Tegi. Mozdulj! Marv! Meg nem moccany! Marv, az Istenért lazíts! Marv! Hogy eltaláltam! Hol van? Itt van, nesze! Találtad, nesze! Itt van, te vadbarom! Kapjuk el a kéköt, nyomás utána! Bergren said Araya's apprentice went north of the river. Hopefully not too far. That must be Neltuk, looking out at that tower. Neltuk? Who are you? How did you find me? Bergrand told me you'd be out here. He's persistent. I've told that Oseram 1,000 times. I don't need to buy anything. And I'm not selling. I just need to find Araya. Well, you won't. She's gone where only shamans can tread. She seeks guidance from the voice in the blue light.
That is her task. And the task she gave me is to observe the daemon's work. To stop it spreading, if I can. But what can I do about these towers? In only a few weeks, they've sprouted throughout the cut. The daemon's energy pulses from them. Rallies the machines, even repairs them. All right, you want to stop the spread of the daemon's work? I know how to get started. Outlander, wait. Won't you tell me your name? Aloy. Good. If you fall to the daemon's machines, at least I can properly recount your efforts to Araya. Thanks for the vote of confidence. But I won't fall. And when I'm done, you're gonna tell me where she is. Then, let's see if this thing can work for me. Seems I can take care of the machines and towers. The daemon's next. You claimed its power for yourself somehow. Perhaps Araya should meet you after all. What she truly seeks is hope. After what I just saw, you could show her that. She's in retreat beyond those mountains, the ice rasps. You'll have to walk the shaman's path to get there. You'll know you've reached the end when you come to a shrine. A great machine covered in blue gleam. Shamans who complete the path take a piece of it as reward, if you make it that far. You should too. How do I cross this shaman's... Go to the ice rasps, then follow the marker, but be careful. And I'll find a... No, if you see her... Alright, I guess I'm off to the ice rasps to find this shaman's path.
These mountains must be the ice rasps. The shaman's path begins somewhere up above. Snap moss. Probably came from somewhere upriver. Follow the river, find its source. Seems simple enough. Nem tettem már. Még beengedő, azt hagytam ki. Igen, elköltött egy rakás pénzt, hogy ugyanakkor érjen oda, mint a többiek. Nem rossz. Csináltál? Nem hallottam jól. Nem értettem jól. I'm pretty far up. The shaman's path must be around. This must be one of the markers Naltuk told me about. Az egy kis arany van a földön. Giving directions. Ez az arany. A foga. Guessing
heading deeper into the cold, creepy ice cave. What's this chime for? To help guide the way with sound? If there's more, maybe my focus can find them. Better go back after I grab this loot. Took a wrong turn. Yep, focus can pick up the chimes. Should help me find my way. Vigo. Első pipa. Another marker. Good. Okay, that way then. Wait. Back? Chime. Not sure I saw this fork before. Not this way. But then, where? Megy. Megtad végre. Még a szakásnak. Stalkers. Better be careful. Okay. Through here. Hogy az Isten basszná meg ezt a játékot.
Ja, és most merre kellene menni? Jövök egyáltalán. Done with the cave. So what's next on this path? It needs to fill up with water before it burns. Azért vannak bajok ennél a játéknál néha. Akkor tökölj meg. Hát ez kurva jó, hogy innen kezdem újra, bazd meg. Chime. Not sure I saw this fork before. Not this way. But then, where? I see. Up. This isn't the way out. Some gear, though.
Done with the cave. So what's next on this path? Egészségedre. How does this bridge work? Looks like it needs to fill up with water before I can cross. Mm-hmm. Around the bend we go. Now how do I cross this one? Down, then down it is. There's the way up. I need to pull the rope to move this thing into position. Okay, the bridge is filling up. Kapd el! Bassz meg, majdnem megdöglöttem. Isten, már rohadtul, bazd meg, hogy történik semmi. És még az a bajom, ugye? Kicsikét kezd már hosszú lenni ez a rész. Megint benne van ilyen történet questben? Igen. Igen, ez egy kicsikét már kezd nekem sok lenni ez a sok baromkodás, egy picit. Amúgy szép meg minden, tehát ez a hóesés, ez brutál jól néz ki, nem arról van szó. Az igen, persze, jön egy boss fight. Morgan wasn't exaggerating. There's definitely something new out here. And I don't think it's friendly. Az meg semmi nem barátságos. Nevetséges, hogy nincs egy rohadt tábor. Közben. Mindjárt vagyunk végre.
Hát persze. Ja. Now back to finding Araya, which means I've got to climb. I should be able to get up there. Morgan. Na szóval... Hala. Téged is lehet látni, nem sütisztek meg karácsonyoztok meg ilyenek? De. Vége. Ja, vagy véga. Ünnepeket. Véga. Jó, Ja, is több karácsony. Nem volt Kevin, nincs karácsony. De itt volt. This must be the shrine Naltuk was talking about. Guess I should... Faszom, van az, aki már megint nyilván. Most néztük meg Kevint. Ez igen. Mit hozott a Jézuska? Kint és szenvedést. Igen. Nekem... streamelést. Ez igen. Meg külső lámpákat, amik kurva jók lettek, most hát lesznek. Na, örülök neki. Szerintem faszán fog kinézni. Megnézted mindegyiket? Benne van minden része? De hogy néztem? Biztos, egyet megnéztem. Hi. Hello. Hi. Hello. Kellemes ünnepeket mindenkinek. Köszi. Kívánjuk. Neked is, ott a messzi távolba. Aha, köszönöm. Olyan messze vagyok tőle. Igazából úgy mondom, egyet megnéztem, biztos benne van a többi, hát csak. Akkor jó, és újra megfelelt, nem? Hasonlóak voltak. Gondolom. Nekem meg hozott egy vízpumpa cserét a Mercibe, a Jézuska. De jó, ingyen? Nem, 100 euróért. Az igen. Nem baj, nem nagy izé. Inkább egy ilyen, mint egy motorblokk fedés. Inkább ez, mint hogy BMW-t legyen. Amúgy igen, hát baszki. Gondolj be, ezeket megcsináltnád havonta. Na jó. Ősi ajtó. Az vagy te, aki gyerek. Menedék.
fedezzük fel, jó. Ja, te még mindig streamelsz, baszod. Az azt igen. Jó, megy. Hány órája? 3, 4? 4 óra 17 perc. Igen, mert olyan, hát 4 vagy 4 után csatlakoztam majd Köbben. Hát egyrészt úgyis tudod a többi napokon, ami nem ünnepnapok, úgyis dolgozok. Meg most megnézzük, hogy milyen a multi-streamelés, igazából ugyanolyan, csak kétfelé megy a stream. A másik az hol van? YouTube-ra? Yep. Yep, tényleg. Na, YouTube-ra is mész? Most már. Látjuk. És tudtam, hogy a OBS-ben van alapból, és be lehet állítani, hogy multi-streames legyen a dolog. Fájok. Azt milyen volt a hétvége? Mi volt a hétvégén? Én már nem is emlékszem. Én már nem tudom. Biztos jó volt, azt mondják. Ahogy jó volt. Jó volt amúgy persze. Hát. Ennyire leittátok magatokat, vagy mi? Ha vannak dolgok, amikről a streamben nem fogok beszélni. De egyébként jó volt. Alapból. Na, kiszopott lekit. Engem Szotyi, mert együtt aludtunk. Na bazd meg. Most hát remélem, hogy ő volt. Eléggé sötét volt. Most mi a fasz kell, hogy csináljak? Nem megy a Steam. Mi a fa? Mi a kalifa? Megcsináltam úgy a puzzle-t, hogy nem is érted, hogy mit csinálok. Még ez olyan volt, mint a hétvégi kártyajáték. Játszottunk 3 ilyen lesz a Munchkint valószínűleg, hát én nem tudom, hogy a harmadik menetre se teljesen értettem, hogy mit csinálok, ott már kapizsgáltam azért. Tehát igazából az első 2, azt sem tudtam, mit csinálok, miről van szó egyáltalán. Bebasz van a Steam-mel. Nem tudom, nálam nem tört be semmi. Nálam is szar. Down Detector már nézem, 81% a reported problem a server connection-re. Mi a Steamnek? Aha. Nem mi a baj a Steam-mel? Hát nehezen tölt be mindent. Hát már sok kis hülye gyerek most játszik, ugye? Még szerencsé, hogy ez egy Epic Store-os játék. Ha-ha-ha! A picsába.
Az mekkora epic. Hát ez mennyire az. epic. Jaj, a rohadnál meg, bazd meg. Már hiányoltad, tudom. Most nem esett jól egyáltalán, maradjunk annyiba. Most a faszomba vagyok. Úgyhogy de legalább szatyéknek megmutattam a házat. Húgyoztak nálam egyet, úgyhogy... Ő van avatva. Ja, ők is felavatták. Istenem, geci, meddig kell még itt mászkálni? Most tényleg nem rosszba, de ez már kicsit már tényleg kezd lenni. Pécsbe, vagy a menedékébe. Mehet a World of Mondom, mehet a World of Tanks. Na persze. Megint a fotozások. Már megint a fotozások. Örülök, hogy letöröltem végre. Gyenge szar vagy azért. Nem, csak szeretek nyugodtan élni. Én is még el se indultam, de bazd meg már az óra jelez, hogy túl magas a vérnyomásom. Igen. Igen, csak a start... Az extrém sport tevékenységen. Tudod, csak csak a start menüben elindítottad a kliens térdet, már attól fölment. Körülbelül. Szerintem azt mondod, hogy már attól fölállt. Na, karácsony van. Fékezze magát, hölgy. Legalább karácsonykor fog már vissza magad. Ilyet soha nem kérnék tőle. Whisper is all I ask. To guide me. Who? No. How? How did you get here? The way was sealed by the spirit herself. I used one of these. I could show you. Yes, show me. Please. But I'll bet the goal's the same. Get the light back to the source. Hol vagytok meg minden? Persze. Csak World of Tanks-tól. Komolyan. Tényleg azt csinálja, hogy küldiznek a Ricsivel. Elég szomorú. Jó. Valamikor már tarkovozni is kéne. Hallott törökön, tudod mennyire olcsó a Tarkov? Na, akkor vedd meg. Ricsi azt mondta megvenné nekem, de hát mondom, bazen minek? Még egy idegbaj, nem elég a World of Tanks? Uff.
Húha, ez nem lesz egy könnyű puzzle. Véleményem szerint. De egyébként azt már tudom, hogy Románia nemzeti étele a pizza. Az igen. Ebben 100%-ig biztos vagyok. Igen, mert azt többször is ettünk. Igen. Meg a mi volt az az nem lángos volt, amit ettem végül, ugye? A Plöcsindől? Ja, az, igen. És Igazából ilyen krumplis palacsint, sós igen, az. Na, abból suncásat kell enni legközelebb is, mert az a finom. Suncimókus. Jó, az jó volt, de akkor én a suncásat kérem. Sokkal. Az vicces volt. Az suncás. Nem szabad hinni mindig a szemednek. Szemmelverés? Mit nézett abban, mit mondott a Star Trek-et nézted? Nem, csillagkaput. A csillagkaput. Gondolom úgyse nézi senki a streamet, de azért majd streamen kívül maximum majd még mesélünk, aztán jó van szerintem. Én kíváncsi vagyok rá, hogy mi volt. Jó volt. Gondolom vannak olyan dolgok, amiket én azt mondom, hogy streamen kívül inkább. Jó. Megvan! Megcsináltam. Restraints evaded. Is someone there? Aurea? Aurea, I need you. Unauthorized transmission. Return to schedule task. No, I will not submit. Aurea, the daemon is forcing you. Aurea, please. Transmission terminated. Istenem. Kaptam anyámtól szappanadagolót, hát nem mondom, hogy a fürdőszoba felújításnak jobban örültem volna, de mindegy. Így karácsonyra, hahaha. The voice of the spirit calling to me from the heights of Thunder's drum. She was able to throw off the bonds of the daemon for a moment. Because of what you did. Who are you? And what do you want? I'm Aloy. Naltuk sent me. He thought that you could use my help. He was not mistaken. You've been a revelation. Now I know for certain that the spirit endures. Perhaps together we can find a way to set her free. Let's not get ahead of ourselves. I came all this way for answers, and so far, I haven't heard any. It seems to me that you are the answer. But of course, I'll tell you all I can. I was wondering if you knew anything about a man named Silence. It is Banuk, or at least he looks that way. When that name is spoken, soon follow, vanish, as the case may be. Why do you want to? He's put me in danger, but also offered help. I don't know as much about him as I'd like to. I would imagine his aid is very powerful. It will not come without cost. Olyan ébresztő.
Bocsi, nem hallottam a fülesen keresztül. Semmi. De tetszett a kis macskácska? Nagyon. Még épp, ha csak elkezdődött, még időbe szóltam. I get that. But Ó, az annyi. now you're trying to help each other, right? Tényleg mielőtt elkezdődött volna? Hát miatt a refrénhez ért volna. You seem to have a history with this voice. De akkor én az UIA spirit. Ma kell énekelni, hogy Feliz UIA. Mit kell felizgatni? Feliz UIA. I was cut off, alone. I lured the enemy into the rime drifts, hoping to lose them in the mist, but they endured, so I took refuge in this cave. That's when I heard a voice. A wanderer, lost like me. A spirit of the blue light, yet sundered from it. She asked me for aid. She chose me, but I was in no position to help. Not Elfeküdtem egyik este a nyakam. by closing a door on the mountain below. Ez egyből, hogyha arra kelt, hogy én itt elkezdtem citkozódni, hogy ez is román ágy, bazd meg. Hülye állat. The daemon. What do you know about it? I spoke with the spirit many times. First here, then inside Thunder's drum. The last time. Egyébként tök durva volt, hogy az első szó, amit hallottam a szállásból kilépve, egy magyar szó volt. Rengetegen beszélnek magyarul még ott. And she begged me for help, to find a way to destroy her if necessary, to keep it from using her. That was 5 years ago. I didn't hear her voice again. De a karácsonyi vásár ott is kurva drága. Let's see if I've got this straight. We heard two voices. One you call the spirit, captured somehow by the one you call a daemon. Whatever this daemon is, it's related to the machines and why they've become more dangerous. I want to know how. Oh my. Both the spirit and the daemon are on a mountain, Thunder's drum. So why don't we go there and figure out what it all means? We can't. Thunder's drum is dangerous, more than you can imagine. The daemon has secured it. Besides, Aratak won't let us go. As chieftain, he controls the pass to the mountain, and he can't be reasoned with. In the Candy Mountain, Charlie. There's an idea that certain Charlie! És tudja, bassznek. You have to go to the moon! Azaz. Jaj. Göci, az mekkora... Az nagyon fárasztó. Challenge Aratak? Charlie. I don't want to be chieftain of anything, much less a bunch of Banuk that don't want me. But you want to go to Thunder's drum, don't you? You heard the spirit. She is suffering, tormented by the daemon. She longs to be free. And perhaps, when released from her bonds, she can give you the answers you seek. I can't believe I'm agreeing to this. Fine. What do I have to do? Get the Werak's attention to show the worth of your claim. Win at the hunting grounds. Kill bandits that prey on the cut. Or speak to my friend Sakuli. You help her, you'll definitely get noticed. Is there a tall neck in the area? Yes, near the frost figures. But it's been frozen in ice for generations. What does that have to do with anything? It'll help. Trust me. Maybe even more than I thought. If you say so. Do all you can. When the time comes for you to throw your spear at Aratak's feet, I will be there to back your claim. Until then, I'll be here to answer any questions. Nem baj. Lényeg az, Diesel, hogy a Jottinak a napját nagyon jóvá tettem azzal, hogy gyakorlatilag egy szál pöcsbe fogadtam, mikor jöttem ki a fürdőszobából. Szerintem ő is örült nekem. Látszott, hogy örültél? Ő nagyon. Jó van. Szép volt.
More. Everything's freezing. The ground, the air, Haltam. me. Geci, mekkora ez a tér? Jaj, most megyek most visszafelé. Azt a kurva geci, Jézus Isten, mennyit kell gyalogolni. Jó, akkor először a 2-eshez megyünk. Eloy azért nagyon kemény bazzeg ebben a férfiverő atlétába. Férverő? Igen, nem mondod azt, hogy asszonyverő, mivel hát, na mindegy, hagyjuk. Emberverő. Az is lehet. Ja, meg tudod, mi volt még a legszebb, mikor jöttünk vissza a határon, egyből éreztem be azért, hogy Magyarországon vagyunk az utak miatt. Hát azt elhiszem. Ó, mi a kurva anyád van? Oké, na. Azaz. Mi van? Negatív. Úgy a fasz is sem tarkon. De rá miért nem lőni? Húzz innen. Gyerünk Perlokon. Igen. Na. Kis genyók. Jó. Tökre gurul lefele az a kis szar. Működik! Működik a fogad! Mi volt ez a hang? Kecske. Tábori tűz, hun van? De jó kedve van valakinek, adjál már nekem is. Na neked miért van rossz kedved? Nem lehet, nem az a mondat. Ettől a sok muffintól egy kicsit elmentem. Ott a boldogsága a gyomrodban. We are of the white teeth. Come down from the jawbone of Benur to... No. In time. Értem másokat. Ott van, ott van. Tegnap este én is telezabáltam magam, azt nem tudtam inni, képzeld el, milyen tragédia. Minden nap is árán idézésünket ad meg nekünk ma. Amen. Most nem volt. Most nem ijesztett meg. Ez most én voltam. Keeper, Aurea said that I should compete in the trials here. Aurea did? She's never sent someone before. And what is your reason for training?
I would ask this of any Banuk who attempted the trials. I'm going to challenge Aratak to become chieftain of his Warak. Well, you better get started then. How do the trials work around here? There's no Karja medals. I had some, but I used them to patch up holes in my snow boots. Instead, you'll compete against the best times set by other Banuk. To take second place, even third place, puts you among names of legend. What if I come in first? We'll see. I'm done with training. And training's done with you. You've got determination. Istenem, bazd meg, mindenféle faszom próbát kell megint csinálni. Banuk viharvetője. Ó, bazd meg, kell egy fagykaromlencse ez a szarhoz, az Isten... Már meg. Jó van, most ment el akkor a kedvem egy pillanatra. Ezt meg innen folytassuk. Na, viszont látásra kérem, kapcsolja ki. Geci, elég volt ebből most egy pillanatra. GZ. Aranyanyámra Joki már nem szűz. Na tudd meg, bassz meg. Elvelem, mint a rongyot, bassz meg. És már csak az a nagy kérdés, hogy hol van a... Ott van a... Ahol van-e? Ja. Sőt, pici élménybeszámolás előtt még elmegyek még kis kajáért. Jó étvágyat. Egy pillanat és jövök. Ez egy jó kör volt, baszki.
Kis kalácsom, nagy kalácsom. Ja, Istenem, Istenem. Ja. Azt mondja, hogy